Sziasztok emberek! Itt Rokó és újra Minecraft. Hát a fű még mindig törik. Fasz meg! Itt Rokó és beszintén mutatni nektek a Limbót. Mégsem Minecraft. Na, konkrétan a játékról semmit nem tudok. Csak annyit, hogy egy platformer 2D-s játék és egy ilyen kaland játék. És akkor ennyi. Tudás ennyibe kimerült, szia. Most mi van? Ó, ott vagyunk. Jó. Nem tudok erről mit mondani, az a baj. Hogy most itt van egy gyerek, aki fekete és fehér szemei vannak. Ebben mindent elárultam, és így néz össze-vissza. Aha. Jó, a billentyűzeten a nyilakkal lehet irányítani az a karaktert. Felfele ugrás, és akkor jobbra-balra megy. Jobbra-balra menést. Amiben megtehetjük, lazán átsétálunk a fán. Mögötte vagyunk. Nézzük meg mi van itt. Olyan meghal? Nem. Az ott megnéz, tüske vagy mi? Beszélni meg, megtanulok, jó? De ahogy látom, nekem tetszik ez a stílus, hogy ilyen legalábbis ebben a játékban így, hogy ilyen mondjuk úgy, hogy depis, meg na, az a fű is, hogy mozog. Meg amikor megáll az ember, az animáció is tetszik hozzá, meg maga a járás, ez futás. Úgy alapjáraton jó, szép a játék nekem. Space. Ezzel mit kell csinálni? Space-szel meg lehet? Nem. Elmetek ezt meg kellene tolni? Vagy nem? Kontrollal meg lehet fogni a tárgyat. Ott is. Az nagyon... az ragdollos volt. Azt látni lehetett rajta. Na ez már tetszik a játék. Még annyit tudok róla mondani, hát amennyit... jó ez. Nekem nagyon tetszik, hogy ez a ragdollos, ez mindig imádtam, hogy ilyen szabadon mozognak itt a tárgyak. Jó meg van animálva, ugye hogy az animáció, hogy fut, meg hogy ereszkedik le. Igazság szerint ezt a játékot már láttam az App Store-ba, és hát csak pénzért. És megnéztem Androidon is, és ott is pénzbe került. Ups, na ez is tök jól néz ki, ott a víz. Látjátok, hogy ott a hajó így hullámzik. Menő, nekem bejön. És mivel láttam, hogy most per pillanat ingyenes lesz Steamen, már mondom, akkor kipróbálom és ezt egy videó formájában megmutatom nektek. Nem ígérem, hogy ez egy végigjátszás lesz, hogyha tetszik nektek, akkor lehetséges, de nem terveztem egyáltalán annak. Egyelőre ez csak egy bemutató videónak készül. És az a tök jó, hogy
lószart nem mutat a játék a... hogy ilyenkor meghal. A játék lószart nem mutat az irányításról. És... hogy azt meg lehet azt fogni. Na, izom a gyereket kihúzza egyedül. Csak gondolkozni kellett volna. Na még egyszer. Jó. Ezen fel lehet mászni. Tarzan! Jó. Megvan. Go. Most miért ugrottam le? Tökéletes. Most, hogy így megláttam ezt a játékot, nekem nagyon-nagyon tetszik. Szóval mindenképpen töltsétek le, és hogyha nem is tudjátok esetleg ingyen megszerezni a játékot, én már egyből megvettem volna. Erre írogatnak. Tökéletes. Nekem nagyon tetszik a játék. Mi a f... Megijedtem. Nem néztem oda. Mi az Isten? Anyád. Akkor át lehet ezzel ugrani. Nem nagyot. Jó, hogy azt gondolom, onnan el lehet szedni, nem? Aha. Jó, és akkor így egyesével. De nagyon-nagyon tetszik ez az ugrás animáció benne. Rohadt jó. Az valamilyen tetem. Gondolom nem kellene hozzáérni. Hogy igen? Júj. No. Nem. Na. De nagyon tetszik nekem. De miért engedi el? Várjál, most ott, hogy izé. Most azért mit csinálok? Nem lehet felvenni? És mi van? Ja, tudom már, gondolom lehúzza a súly. Akkor ezért van ez itt. Júj, majdnem. Igen, lehúzta a súly. Na, már kezdek belejönni, hogy értem már a játékot. Ennyi. Kezd egyre sötétebb lenni. De jó az a izé, hogy porolódik mögötte. Föld. Meg a hangok is tök jók benne. Nekem ahhoz képest, hogy milyennek gondoltam... Basszus! Gondoltam, hogy... És ahhoz képest mondjuk úgy izgalmas is a játék. Most... Mint például az előbb is majdnem beszartam a izétől. Hogy felnyásalt egy izé. Mi az, medvecsapda. Meg ez a kő is, nem rossz. Én mondom, én ezt a játékot egy nagy kalap szarnak hittem. Legalábbis eddig. De közben nem az. Nagyon bejön. Tarzan? Na jó, kicsit lejjebb megyünk. Tarzan? Gyerünk, Tarzan. Azt kurva. Azaz. Izom a csávó. Nagyon tolja. Azt hittem, hogy rossz kop volt külön. Nagyon nyomja a csávó. Nagyon akaszkodik. Azt gondolom le lehet innen löknem. Ó, hogy víz is van, azt hallottam.
Kurvára megdöglöttem. Bazdeg, és most kezdtem előről. Mondom, hogyha akartok ebből még több részt, hogy esetleg végigjátszam, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel esetleg, ha tetszenek a videóim. Gyerünk! Gyerünk! Mindjárt megvan! Azaz! Mi a fasz? Lel? Várj. Fel lett meg? Nem. És olyan vagányos csávó, hogy itt is átmegy a fán. Ki megteheti. Hogy esetleg tovább kellene ugrani? Nem. Kurvára meghaltam. Már megint. És egy csávó nem tud úszni. Jó, tudom már, mert ott a izé. Ott van az a másik rész, és ezen át lehetne menni. Azon a szar fán, amit előttünk. Istenem, és most vettem észre. My God. Na. Nagyon lucky. Neki. Csávó. Hogy ugrál, mint a Tarzan. Kapaszkodik, mint egy állat. Oda fel lehet ugrálni? Ez mit csinál? Nem. Nem. Kec. Azaz. Most én bizony azt hittem meghalok. Bazd meg. Ja, jó. Nem bocsánat. És bejebb lehet tudni? Ja. Át! Azaz. Nagyon tetszik ez a... hogy logikát igényel már, ha csak egy kicsit is, de igényel. Szóval ezt a úgymond a logika igénylő játék stílust nem mindenhol látni, mert az a, hogy egyfolytában lövöldözöl és leszarjuk, hogy most te ki vagy, meg hogy honnan jöttél, meg hogy milyen fegyvered van. Basz meg! Na, ott tartottam, hogy leszarjuk, hogy te ki vagy, meg hogy mi vagy te, meg izé. Mi a fasz? Ki vagy te? Meg izé... Nem, ez most beszélek például a GTA 5-ről. 5-ös körezésed van, magyarul maxos. És akkor te, és simán lazán megteheted azt, hogy jönnek a szvatosok, és rohadtul ledarálod őket 3 darab tölténnyel. Most támad minni. Lejött már? 3 darab tölténnyel ledarálsz, vagy 50 darab szvatos emberkét, és most mindenki lesz előtte ki vagy. Egy kis kiképzetlen, szar, rabló. Most nem a izéről van szó, mert én rohadtul bírom a GTA-t, még semmi bajom nincs vele, ki is játszottam egy párszor. De azért az komoly, hogy menj már anyádba. Eltakarod? Nem takarodik el. Baszd meg! Nem tudtam, hogy ilyen gyorsan, mint ez a boss. A kurva! Hogy dobott már el? A rohadt élet. És én kifejezetten szeretem például a stratégiai játékokat is. Meg... Baszd meg. De én is ki tudok rage-elni eléggé egy idő után, amikor már annyira felbasz a játék, hogy a monitort kell kiütni. Üssél már, te paraszt!
De ez most így komoly, ennyire sügér lenne az a izé? Hogy nem néz? Belakadt a fába vagy? De bazd meg! Nem tudtam. Kurva anyját. Bassza meg. Ne legyek már annyira balfasz. Majdnem megint mindent magamnak löktem. De milyen jó megvan, jól megvan animálva, hogy nem olyan robotmozgása. Kurva anyádat, megint kurvára megijedtem. Nem ilyen szar robotmozgása van a póknak, hogy izé most egy robot vagyok, hanem ilyen ragdollos, vagy hogy mondjam ezt. Ilyen szabad mozgása van ennek a nyomorult kis köcsögnek. Meneküljé, szarcsimbó. Hagyjál meg. Világított a szeme. Tud valamit ez a csávó. És az a gáz, hogy lehet, hogy én vagyok a hülye, de rohadtul nem tudok semmit ennek a játéknak a történetéről. Hogy most ilyenkor mi van? Hogy ebben vannak egyáltalán szintek, vagy mit tudom én. Ebben a fosba most nem lehet menni? Jó, én nagyon érzem, hogy el fog itt kapni valami, hallod? Igen, ott van. Basz meg, nem tudok menni. Menj már ki! Menj már ki! Mi az Isten van? Menj már ki! Meg fog etetni, mi? Most szinte meghalok. Aha, becsavar egy szarba és meghalok úgy. És akkor érdemes valamit csinálni? Ah. Takarodj már! Anyádba! Na, hát csak egy tart. Én most ugrálni kell. Ez nagyon túlélő ez a csávó. Be se szarik. Rajta vannak pókhálok is így random ugrál. Az is milyen jól meg van csinálva az, ahol húz maga után a pókvonalat. Júj, bazd meg! Ez most komoly. Kurva élet. Jöjj, nagyobb. Azaz, azt hittem a megint első. Igen. Azaz. Mekkora túlélő már ez a csáv. Á, geci, tudtam bazd meg, hogy elfogsz. Éreztem. Miért nem nyomtam közben a felfelét is? Mi fog most megenni, vagy mit tudom én? Mi a fasz? És most ugrálni kellene azon a foson. De most egy kérdés. A csávó hogy lát? Szóval... Most oké, hogy kérdés a játék. De hogyha most kérdés is. Azért ott az a szarpók. Megy már gyorsabban. Nem kapsz el buzifajú. Nem kapsz el. Gyerünk, utás! Na, kijöttem a pók állóból. Túléltem. Mondom, hogy túlélő ez a csávó. Tud valamit.
Hát azt hiszem, hogy akkor itt lenne a vége ennek a videómnak. Mondom, hogyha szeretnétek még ilyen, vagyis hát ebből a játékból egy további gameplay sorozatot szeretnétek még, akkor mondom, lájkoljátok a videót és kommentbe jelezzétek. Hát köszönöm a figyelmet, én Rokó voltam. Sziasztok!